Üdvözlet mindenkinek! Ez a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy-egy valós idejű vagy körökre osztott stratégiával játszok. Jelen esetben az Old World-el, amely egy részletesen kidolgozott, a Civilizationre hajazó, de csak, idézőjel, az ókorban játszódó körökre osztott stratégiai játék. Az elmúlt héten már elkezdtem a rómaiakkal egy játékot, amelynek az első 25 körét, vagyis évét láthattátok. Ebben sok más érdekesség mellett az történt, hogy Remus megölte testvérét, Romulust. Igen, jól hallottátok, nem Romulus ölte meg Remust, hanem egy cselszövés miatt fordítva történtek az események. Aminek következtében pedig egy rosszabb képességű és kevésbé sármos uralkodóval kell folytatni a római birodalom kiépítését. Mindezek mellett még a vandálok is hadat üzentek, ám ők szerencsére viszonylag messze vannak, így remélhetőleg le tudom majd győzni őket. Tartsatok velem, ez a pénteki stratégiák, a főcím után folytatjuk az Old World játékot. Az előző alkalommal, tehát negyed századot sikerült lejátszani a játékból, lehet, hogy tartani fogjuk ezt a 25 körös módszert, hogy megint negyed századot játszunk le, és ezt a negyed századot azzal a lélektani pillanattal sikerült lezárni, hogy a vandálok bizony hadat üzentek nekem, úgyhogy most minden erőnket ide kell vonni annak érdekében, hogy ne tudjanak innét kiszabadulni, bár viszonylag messze vannak. Továbbá feladat lenne az, hogy itt alapítsunk egy várost. Ugye ez a játék, ez a Civilization-től eltérően, és talán sok más körökre osztott stratégiától eltérően előre megadja azt, hogy hol lehet várost alapítani, és attól nem térhetünk el. Hogy ez jó vagy rossz, ezt mindenki döntse el maga, én nem ellenkezem ezzel ellen a rendszer ellen, viszont ami fontos lenne, hogy ezt itt befoglaljuk, olyan értelemben, hogy ráállunk, mert hogyha nem tesszük ezt meg, akkor az ellenfél vagy az ellenség fogja megtenni. Nem is a galloknál az esélyes ez, hanem sokkal inkább a görögöknél, akik azért nagyon szeretnének itt terjeszkedni. Hát akkor most nyomjunk egy új kört. És akkor szépen ide bemegyünk a City Site-ra. Még 5 év, mire a Settlers készen van. Itt farmerek készülnek, ezt pedig nem nagyon tudjuk mire használni. Úgyhogy inkább ezzel a nehéz tüzérséggel, idézőjelben, Agrippinával kéne oda menni. Van még egy-két cél, amit teljesíteni kéne, mindegyikre 10 év van, ez szerencsére úgy tűnik, hogy időkorlát nélküli, nem biztos, hogy bármelyik is fog teljesülni, de hát most már ugye egy gyengébb képességű uralkodónk van, viszont itt két oldalról be tudom fogni a vandálokat, és hogyha következő körben kapnak még egyet, akkor az már elég is lesz. A szétszakadással kapcsolatos döntés. Titus a taktikus meghalt, és ezáltal pedig a fiatalabb Tullia megőrült. Hát ez nem túlságosan jó hír, ami azt jelenti, hogy elég sok trétet kapott így, sokkal kevésbé fogom tudni használni a jövőben. Vagy azt mondom, hogy vonuljon vissza, vagy azt mondom, hogy nincsen mi miatt aggódni. Én azt mondom, hogyha itt most megőrült ez a hölgyemény, akkor inkább a visszavonulás mellett döntsünk, hogy ne legyen ebből probléma. És majd keresünk az ő tisztségére valaki mást. A munkásunk felszabadult. Mi az, amiből hiányunk van? Alapvetően mindegyikből pozitívba vagyunk, talán még kőből nem ártana valamennyi.
Itt talán barakot tudok építeni, de a barak az már biztosan nem lesz meg. Szerintem akkor inkább az legyen, hogy építünk itt farmot, aztán majd meglátjuk. Te maradhatsz itt, neked ez itt nagyon jó helyen lesz. Még lehet, hogy egy generálist is adok neked, de csak saját magamat tudnám, akkor egyelőre még nem. És közben készen van egy újabb parittyás is, te is oda mehetsz akkor, majd szépen lassan. Jó, ezt kinyírjuk. Ez annyi is volt, csak a következő évben tudjuk majd előléptetni. Te viszont már mehetsz is ide, legyakni a vandálokat. Te pedig, ez a milícia, szerintem te bátran visszajöhetsz, amennyit tudsz. És Brundisiumban pedig akkor választunk valamit, hogy mit termeljünk. Szerintem ez sem ártana körbevenni falakkal. A görögök elkészítettek egy világcsodát, mi felfedeztük az adminisztrációt, Agrippina áttért a római paganizmusra, és Scribonia, az én örökösöm, megkapta a cselszövő trétet, ami nem feltétlenül jó rövid távon, de hosszú távon akár még be is jöhet. Meglátjuk, hogy mit tudunk vele kezdeni. Ezeket most már itt le fogom tudni nyomni. Aha, a görögök ezt be is foglalták. Ennek nem örülök, mert az azt jelenti, hogy erre fognak terjeszkedni. Viszont ha nagyon akarok, akkor kitolhatok velük, mert itt is tudok alapítani egy város. Na, onnantól kezdve tuti, hogy határvillongás lesz. Te pedig maradjál itt szépen, és akkor lehet, hogy én ide szépen. Mind a kettővel ide lehet jönni, szerintem. Te pedig a felderítő vagy. Határvita. Vagy megvesszük a dánoknak a jó indulatát, vagy azt mondjuk, hogy mentek ti a lecsóba, de akkor a dánok rosszabbul fognak rólam vélekedni. Na, ezért van az, hogy fontos, hogy mindig elegendő legyen a kincstárban, mert most különben más nem tudnánk választani. Ha még Rómulusz élne, akkor lehetne csak sármal is meggyőzni a dánokat mindenfajta pénzkiadás nélkül, de mivel Remus már nem sármos, ezért nem bízhat a személyes képességeibe, úgyhogy itt marad a pénz, hogy ezt meg tudjuk oldani. Nem hiányzik, hogy még a dánok is hadat üzenjenek nekem. Válaszunk technológiát. Ő a navigációt ajánlja, és gondolom, hogy azért ajánlja, hogy lehessen végre tengeri flottánk, úgyhogy akkor ezt elfogadjuk szeretettel. 7 év lesz, mire ezt sikerül kifejleszteni. Megint itt van nagyképű barátunk, és szemet vetett Scriboniára. Ebből még lehet valami nagyobb láv. Na most miután Antipáter az örököse Gorgónak, bár nem kedvelik egymást, különösen azért nem, mert ez egy nagyképű pöcspalacsinta, ez az Antipáter, ezért azt gondolom, hogy hagyjuk csak, hogy ezek szerelembe essenek. Még az is lehet, hogy egyesíteni lehet-e 2 birodalmat, ami nem lenne rossz. Sikerült a vandálok táborát meghódítani. Vagy azt mondom, hogy kivégzem a foglyokat, vagy azt mondom, hogy gyertek Rómába. Hát szerintem én most kegyetlen leszek, úgyis hadba állunk. Nem igazán humánus megoldás, pedig az indokolta,
hogyha beviszem őket Rómába, akkor az ottani polgárság körében elégedetlenséget szítana. Na most egy lázadás a legkevésbé sem hiányzik nekem ott. És akkor ide megyünk, és ezt is befoglaljuk. De igen, ez egy kicsit vicces ebben a játékban, hogy így mindent be kell foglalni, meg oda kell állni. Jézus, és ezek meg már itt vannak. Akkor szerintem jöjjünk visszafele, mert nem vagyok biztos abban, hogy előbb-utóbb elkerülhető lesz-e az, hogy a görögök hadat üzenjenek. King Remus komolyan megbetegedett, és most attól fél, hogy lehet, hogy már nincsen sok neki hátra. A kíváncsiság egy késő este Plautia hálószobájából vagy kamrájából különös zajok szűrődnek ki. Mit teszünk? Vagy kinyitjuk ezt, vagy kikémkedjük, vagy megyünk a saját utunkra. Én szerintem kikémkedjük. Hoppá! Szóval Plautia és feltörekvő Quintus valamit terveznek. Most vagy azt csinálom, hogy egyenesen nekik megyek, vagy megpróbálom őket meggyilkoltatni, vagy fenyegető levelet küldök nekik. Én szerintem, mivel ez a speciális képessége a Remusnak, ezért akkor küldjünk egy zsaroló levelet. És közben pedig Antipater és Scribonia is nagy szerelembe estek, és úgy tűnik, hogy Scribonia semmi mással nem hajlandó törődni, csak hogy Antipaternek verseket írjon, meg zenéket írjon, és művészé válik, hogyha nem vigyázok. Ezt meg nem hagyhatom, mert akkor sokkal kevesebb lesz a pénzem, úgyhogy akkor tessék visszatérni a kötelezettségeidhez. Mert egy Hamlet. Itt meg vagyunk ennél a City Site-nál, viszont itt van egy másik. Felfedeztük a Noricumot, plusz egy legitimáció, és igazából akkor menj el erre Kelet-Európa felé. Itt is van valami majd mindjárt. Sűrűsödnek az események, még egy év és kész a Settlers. Claudiusék fellázadtak, és viszont Remus felgyógyult a betegségből. Itt viszont rendet kell valahogy csinálni. Úgy fogjuk csinálni szerintem, hogy ezt fölgyógyítom. Közben Settlers barátunk már indulhat is ide. Ó, és befoglalták, hogy pusztulnál el. Brundisiumi Faustus egyértelművé tette, hogy neki és a Claudiusoknak nem áll az érdekében, hogy Róma felemelkedjen, és ő pedig ragaszkodik ahhoz, hogy Scribonia összeházasodjon lojális Postumusszal. Hú, szegény, ennek már a feje is milyen. És hataloméhes, ez a Brundisiumi Faustus, egészen biztos, hogy nem fogom engedni ezt a házasságot, teljesen fölösleges lenne, majd elintézem máshogy. Alapítsunk akkor egy új város, de akkor most már megnézem, hogy kiknek alapítom. Fabiuséknál nagyon jól állunk, a Claudiuséknál meg nagyon rosszul, a többiek meg egyelőre még nem tényezők. Itt lehet látni azt, hogy mi a véleményük rólam, hogyan lehet ezt alakítani, mi az, ami hiányzik nekik. A luxuscikkek például mindenkinek hiányoznak, és ráadásul különböző luxuscikkeket szeretnének. A Claudiuséknak alapítom, akkor csak 40-nel több lesz a véleményük, a Claudiusékat valahogy le kell nyomni. A Fabiusékkal rendben vagyunk. A Valeriusoknak alapítom a várost, akkor több törvényt, rendeletet tudok beiktatni. Ha pedig a Juliusoknak alapítom a várost, akkor több
lépésszámom lesz, mert ez a tekercs, ez jelenti a lépésszámot. Hozzuk be akkor a Valeriusokat. Úgy tűnik van egy új Romulusunk, aki összeveszett Quintusszal. Aki ráadásul nekem hadvezérem, viszont valami készül ellenem. Álljunk ez ügyben Romulus mellé, és jöhet egy barrak. Genovát megalapítottuk. Ó, és nem mentek el a City Site-ról, pedig jó lett volna. És akkor viszont itt vissza kell menni rendet csinálni. A Claudiusok között. Egyelőre jöhet egy munkás gyerek. Aztán megnézzük, hogy milyen rendeleteket lehet majd kioldani, ha egyáltalán lehet. Nem tartunk nekik játékokat, mert nem is tudunk. És akkor Atossát pedig elő lehet léptetni naturalistává, vagy ravasszá, vagy inspirálóvá. Legyen ravasz Atossa. Egy diplomatához az úgy is illik. Felfejlesztjük a parittyást, és akkor indulásrendet csinálni. És igazából te is. Majd adok én nektek lázadást. Következő város, amit tudunk alapítani. Jó, beszorítottak itt a görögök. Nem akarok háborút. Ja, és már idáig is beterjeszkedtek. Hát az nem jó. Az nagyon nem jó. Lerombolt ambíciók, felfedeztünk romokat, mit csinálunk? Tehát, vagy az van, hogy 2 darab ilyen Hastatit felügyelünk, ez az ambíció, vagy 5 darab specialistát, időspecialistát, vagy 4 darab olyan várost, amely erős kultúrával rendelkezik, vagy azt mondom, hogy nincsen ilyen ambícióm. Jó, legyen ez a katona, és szerintem ezt még ki kell majd fejleszteni. Új törvényeket is tudunk elfogadni, rabszolgasság vagy szabadság. Szabadság. Több pénzünk is lesz, meg mindenki boldogabb és elégedettebb lesz. Az ókori Rómához képest szokatlanul liberálisan működik a mi kis államunk. Egy specialista az jöhet. Fölfedeztük a navigációt, a gallok királya meghalt, továbbiakban Diviko király vezeti a gallokat, és Perzsiában elterjedt a zsidó mitológia. Akkor ezzel sikerült rendet csinálni. Ezek sajnos itt nagyon kiterjeszkedtek, és ráadásul még ezt is be fogják foglalni. Szívem szerint már most hadat üzennék nekik, de ezt még nem biztos, hogy megtenném, mert még nem vagyunk elég erősek. Ezekkel a játékokkal nekem mindig az a bajom, hogy ilyen területfoglalós gyorsasági játékok, és amikor már valami területet befoglaltál, akkor már sokkal nehezebb utána azt elhódítani a másiktól. Agrippina komolyan megbetegedett, sikerült teljesíteni, hogy gyakorlatilag 1 évvel a lejárat előtt az, hogy 10 darab populáció felett rendelkezünk, és így még kapunk egy jutalmat is, vagy az, hogy a Fabiusoknak 20-szal több lesz a véleményük a vazallusságról, vagy a professzionális hadseregről, vagy az autarkiáról, amely a gazdasági elszigetelődés politikáját jelenti. Szerintem akkor professzionális hadsereg. Készítsük el a
falat. És 26 éves a lányom, és valakivel össze kéne, hogy házasodjon. Vagy kegyetlen Luciusszal, hát hogyha kegyetlen, akkor ez nem lesz egy nagy házasság, vagy a Valeriusokkal, fiatalabb Gaiusszal, vagy senkivel. Akkor odaadjuk fiatalabb Gaiusnak ezt a hölgyet, most már úgy tűnik, hogy muszáj lesz. Ezek szerint, ahogyan egyre újabb családokat hozol be, úgy válik egyre bonyolultabbá a kép. Mi viszont visszamehetünk akkor mind a két irányból, őt még előrébb tetem, tudjon hatékonyabban ütni. Egy a bajom nekem, hogy nincsen összekötve a birodalom. De látom, a görögöknél is csak ilyen foltokban van, de jó lenne mégis, hogyha össze lehetne valahogy kötni. Még egy ilyen romos emlékmű. Szerintem jó lesz, hogyha lesz egy új udvaronc. Innentől kezdve úgy ismernek minket, mint ambiciózus Remus. Hát ő is elég ambiciózus, Vibius, aki csatlakozott a tanácshoz, és ő egy tudós ember. Hova tudlak téged elhelyezni, tudóskám? Ami hasznos. Biztos, hogy nem hadsereget vezetni. Itt meg ugye nem tudok senkit se kinevezni, meg itt se. De majd meglátjuk, hogy kivel tudunk sáfárkodni. Lassan hajót sem ártana építeni. És most nem tud semmit se építeni egyenlőre. Mert kifogyott a lépésszámunk. Ugye ez az, ami mutatja itt a lépésszámot, ez az orders. Viszont most már akkor jöhet a hajó. És Brundisiumban pedig hát elég gyenge a kultúra, és ők még egy ideig, 22 évig elégedetlenek is lesznek. Tartsunk nekik egy fesztivált, hogy a kultúrát egy picit tudjuk növelni. Agrippina meghalt a csatamezőn. Scribonia viszont tapasztaltabb lett, fölvette ezt a diszciplínát, ami azt jelenti, hogy több pénzt tud szerezni. Most eléggé jól állunk ezzel a 102 többlettel. Atossa megbetegedett, és Quincius is megbetegedett. Jó magam pedig resté váltam, ennek minden hátrányával együtt, és mivel nem sikerült elérni ezeket, így a legitimáció az csökkent. Egy érdekes, de kellemetlen incidens történt, Tulleiát ugyanis láncba verve, összeverve hurcolták a palutaudvarba, az őrök fogták el, amíg az vagyis a Remus nagyságát méltató ikonokat rongálta meg. Alapvetően ezért száműzetés járna, de lehetséges, hogy ebben az esetben tehetünk kivételt. Mit fogunk csinálni, az a kérdés. Itt van tehát ez az összevert véres arcú Tullia, vagy azt mondom első lehetőségként, hogy megúszhatja egy szigorú figyelmeztetéssel, vagy valóban száműzöm őt. A harmadik lehetőség az nem áll fenn, mivel Remus király nem elég karizmatikus. Szerintem most kivételt fogok tenni, és megúszhatja egy figyelmeztetéssel a dolgot. Mert igaz, hogy ármánykodott ellenem, de attól még egy elég értékes tagja a tanácsnak, viszont majd ezt a problémát mindenképpen kezelni kell hosszú távon. Uralkodásomnak 20. évfordulójához érkeztünk. Ki az, aki adja a fő attrakciót az estén? Hát Tullia biztos nem, mert az előbb kíméltem meg a száműzetéstől. Van ez a Laodice, illetve a Neoptolemus,
akkor mivel, hogy őróla soha nem hallottunk, akkor ez a Laodice legyen. És úgy tűnik, hogy ez jó döntés volt. 40 kultúra Rómának és 2 legitimáció. De pedig ő nekünk a balrakot ajánlja, akkor építsünk balrakot. Meggyógyulhatsz. Téged elő lehet léptetni. Ahogy majd téged is, csak először gyógyuljál meg. És itt a milíciákkal pedig akkor arrébb megyünk. Az végképpen nem hiányzik, hogy a gallok azok nekünk ellenségek legyenek. A görögök jelenlét az nagyon aggasztó. Háborúban vannak a vandálokkal, ez nem feltétlenül olyan rossz nekem. Atossa meggyógyult, és úgy tűnik, hogy a feltörekvő Quintius is meggyógyult. És mindjárt kész az első hajó. És lehet új hadvezéreket adni a seregekhez. Jöhet ez a Lucia, vagy Lucilla. Én pedig akkor megyek tovább. És gyógyuljál még szépen. A gallokkal nem ártana jóban lenni, vagy jobban lenni. Itt vannak a szkíták. És ez a rebellis Claudius, ez nem nyugszik, ez már megint elkezdte Brundisiumot macerálni. A vandálok uralkodója meghalt, és Brünnhilda királynő vette át a helyét, Atossa pedig megint beteg. Attól függetlenül azért, hogy szeretnék jobban lenni a gallokkal, itt is van egy kis határvillongás, mégpedig az, hogy évről évre közelebb kerülnek Genova városához, és akár, hogyha megtehetnék, akkor el is foglalnák azt, és a következő döntést ezzel kapcsolatosan kell meghoznunk, hogy hogyan reagálunk erre a gall terjeszkedésre. Hát most ebbe vagy beleállunk, vagy hagyjuk, hogy menjenek a dolgok a maguk útján, szerintem beleállunk. Mert hogy így is nehezen alapítottuk meg ezt a harmadik várost, tehát semmiképpen nem mondhatok le róla, viszont az az érzésem, hogy a gallokat majd meg lehet békíteni, ha mással nem, azzal, hogy onnét is veszek magamhoz egy feleséget. Ugye Romulus esetében erre már volt is példa. Egyelőre igazából maradhatsz. Ez jó lesz arra, hogy egy kicsit a kultúrát növeljük Brundisiumban. Viszont mivel ez megint megjelent itt, ezért ezt nekem megint le kell majd csapni. Viszont akkor a parittyás barátunk is visszajöhetne. Mit állítsunk elő Rómába, miután már van egy hajónk? Ezt a karavánt valami miatt nem ajánlja, viszont ezt meg igen. Ezt meg most egyelőre kőhiány miatt nem is tudunk más csinálni. Meg már ez kéne, ez a hastatus, de ehhez meg stronghold kell. Csinálunk warriort, és akkor megpróbáljuk ezt a hastatust, hastatit elővarázsolni. Princess Scriboniának és Gaiusnak lánygyermeke született, Porcia néven, és Atossa felgyógyult a betegségből. Most hogy állunk? A családfa szempontjából? Tehát akkor az én örökösöm Scribonia, én pedig vagyok most 60 éves, akkor az azt jelenti, hogy Remus már nem biztos, hogy nagyon sokáig fogja húzni. 10-15 évig kb.
Mert hogy azért az ókori Rómában a 70 éves életkor is nagy dolognak számított. Scribonia viszont szerencsétlen, ami azt jelenti, hogy jóval kevesebb karizmával rendelkezik, még Remushoz képest is, viszont a bölcsessége az ugyanakkora, kevésbé bátor, viszont a diszciplína, vagyis a fegyelmezettség, az megvan, és azért az eléggé jó a pénz szempontjából. És ő is ravasz, mint az apja. Ő akkor annyira nem számít, és utána pedig akkor majd Porcia jön, de hát Porcia az még nagyon-nagyon fiatal, még most született. Igen, mondjuk egyébként, hogyha jó uralkodót akarnánk, akkor Atossa talán az lenne a legjobb, mert ő neki nagyon jó képességei vannak. Úgyhogy majd valahogy ezt föl kell húzni, ezt a Scriboniát, pedig egyébként egy szép nő, de hát úgy tűnik, hogy mégsem a legjobb képességű. A közben meg lassan-lassan összeérnek a határok. Felfedeztük Belgiumot, és menjünk lejjebb. Ó, Istenem! És ráadásul három darab pénzem múlik, hogy a trákok ne üzenjenek nekünk hadat, de igazából ezek nagyon messze vannak. Aztán azt nem tudom, hogy ez majd mennyire fogja befolyásolni őket. Itt van egy barbár camp, ide még viszont lehet majd várost alapítani, ez jó. Ha Brundisiumban befejeztük a fesztivált, akkor lehet, hogy át tudunk ide menni hódítani. Át lehet menni? Vagy csak úgy, hogyha berakodom őket hajóba. Viszont ez jó, mert a Civilizationnel szemben, ahol nem minden hajóval lehet a szárazföldi egységeket támadni, itt már az alaphajóval is lehet. Felfedeztük az acélt, Perzsia pedig megkezdte az Apadanának az építését, Atossa komoly beteg, és Atti az írnok, oligarcha, ezt a Cultivator trait-et kapta meg, ami azt jelenti, hogy hatékonyabban fejlődnének a farmok, hogyha valamilyen vezető lenne, akkor lehet, hogy érdemes lenne valamilyen vezetővé kinevezni, csak melyik családból van. Ennek kéne ugye egy vezető. Csak olyat tudok csak választani, aki Claudiusokból van, mert a Claudiusoknak alapítottam, már kicsit bánom is. Most viszont akkor jöhet egy újabb settlers, mert akkor próbáljuk meg erre terjeszkedni, mert a vandálokkal még mindig könnyebben el fogunk bírni, mint az, hogyha görögökkel kell konfrontálódni. Na, egészen messzire eljutottunk amúgy, csak itt már szkíták, trákok, mindenki is van. Lehet, hogy egészen Ázsia végéig tart ez a térkép, elég nagy egyébként. Na most igen, ez kéne nekem, ez a Stronghold, amihez az kell, hogy legalább 4 aktív rendelet legyen. Illetve kellenének még luxuscikkek is, az elég sokat segítene. Lehet ezt a literature-t, ezt az irodalmat küldeni valakiknek, mint luxuscikket. Hát próbáljuk megbékíteni a Claudiusokat, próbáljuk kicsit megbékíteni a Claudiusokat. Hát ha most az a baj, hogy a fa fog elfogyni, akkor viszont ez azt jelenti, hogy valahol kellene valami, amivel tudunk fát szerezni, ezt pedig majd ki fogjuk nyiffantani, és lehet, hogy akkor a tengeri haderőt kell majd fejleszteni jobban. Hol van egy rendelet? Itt van. Kolonizálás vagy jobbágyság. Ez a kolonizálás ez azért lenne jó, mert akkor tudok venni területeket pénzért is cserébe, és igazából csak 6 darab pajzsba kerülne, és ráadásul 20-szal jobb lenne a vélemény rólam. A jobbágyságot azt hagyjuk, mert
az pénzbe is kerül, illetve még a városok elégedetlenségét is kivívom vele. De akkor innentől kezdve akkor lehet venni területeket pénzért cserébe. És pénzem az mondjuk van rendesen, köszönhetően többek között Scribonia képességeinek. Na ez mindenképpen kelleni fog, az erdőgazdálkodás, illetve az erdőültetés. És akkor úgy fogunk tudni átmenni egyik szárazföldről a másikra, ha kapcsolódik hozzá egy hajó, akkor át tudunk menni. Jó. Szerintem itt most kezdjél el szépen fát vágni, mert különben el fog fogyni a fa. De majd visszanő az úgy is. Igazából nekünk ez a Stronghold kéne. Most már 3 darab aktív rendeletünk van. Még egy, és akkor már tudjuk a Strongholdot megépíteni. Onnantól kezdve pedig akkor ezek a Hastatik is jöhetnek. Azért nyesik meg a hajókat, de olyan nagyon nem árt neki szerencsére. Dánok uralkodója meghalt, itt is egy királynő lett, Szúzában megalapították a kereszténységet, és egy újfajta vallást alapítottak Berenicében, vagy Berenicsében. Akar-e Remus másik feleséget? Igazából, mivel ezáltal jobb lesz a galloknak a véleménye, ezért miért is ne? És akkor innentől kezdve teljesen békében vagyunk a gallokkal. Ez mindenképpen egy jó pont. És akkor elvileg, hogyha itt van ez a hajó, akkor át fogunk tudni menni ide. Mondjuk itt még 2 ilyen van, tehát akkor gyere te is szépen, hogy ebből ne legyen gond. Még egy dolgot kéne majd beizzítani ahhoz, hogy ezek a Hastatik meglegyenek, és akkor valószínű, hogy a következő, amit ki fogunk fejleszteni, az a retorika lesz, hogy azt a 4 aktív rendeletet elérjük. Itt erre el tudsz jönni, következő kör. Atosa meghalt a hivatalában. Innentől kezdve az örökösöm Scribonia a római paganizmusnak a feje, és Quincius is valamilyen komoly betegséget kapott el. Hát szerintem neki már, akárhogyan is nézem, lejárt az ideje, meg különben meg Remusnak sincsen túl sok, úgyhogy így nem nagyon forszíroznám. Őkelmét. Ez vicces, hogy a parittyás át tud lőni a szoroson, és Rómának viszont kéne választani egy új vezetőt, vagy hogyha jobban tetszik, akkor polgármestert. A fa hiánya miatt most hajót azt nem tudok építeni, viszont akkor jöhet Settlers, és majd valahogy átjuttatjuk ide, mert jó lenne Szicíliában is alapítani egy várost. Ez úgy tűnik, hogy még viszonylag védett. Ó, megint a szkíták. De azokkal nem vagyunk hadban. Vandálokkal vagyunk hadban, meg a trákokkal. Quincius is meghalt, Scribonia pedig már a második gyereket szüli, és ő is lány, Sempronia, és még egy diszciplínát nyert, ami azt jelenti, hogy még több pénzünk lesz. Hát azzal legalább már nem lesz baj. Jöhet egy bánya. Hogy úgy kéne, hogy valahogyan legyakni ezeket, csak elég hevenyészet állapotban van. De ez például jó, ez a Cornélia, sőt,
a Calpurnia meg még jobb, mind a kettő azt tudja, hogy semleges területen is tudnak gyógyulni a hajók, de Calpurnia az nem alkalmas képességeinél fogva a tengeri hadviselésre, úgyhogy akkor marad a fiatal Cornélia, és ez rögtön azt is fogja jelenteni, hogy majd ki tudjuk nyírni az ellent itt. Itt sikereket érünk el a barbárokkal szemben. A görögöknek a fejlődése minthogyha lelassult volna. Kövkör. Na most csak abban reménykedek, hogy kineveztem itt egy vezetőt, hogy nem fogják megnyesni addig a hajót. Hát, necces a dolog. A görögöknek fáj Genovára a foguk. Most jelen pillanatban -40, és akár át is adhatnám Genovát nekik, de nem fogom. Tehát itt igazából azt mondom, hogy álljunk bele ebbe a dologba, gyógyuljál szépen, és te pedig nyírd ki ezt. Dicsőség és becsület. A hős Lucia hozta nekünk ezt a dicsőséget, hogyan ünnepeljük meg. Vagy azt mondom, hogy erre áldozok 600 aranyat, és akkor ebben az esetben Róma a dicsőséges címet nyeri el, vagy azt mondom, hogy áldozok rá 600 aranyat, boldogabb lesz Róma, és 20-szal többet fognak rólam gondolni a Fabiusok, mivel most is plusz 272, ezért nem biztos, hogy kell. Vagy azt mondom, hogy nem csinálok semmit. Jó, szerintem. Akkor legyen Róma dicsőséges, és ez katonai szempontból se fog rosszul jönni. És akkor itt még fel tudjuk ezt fedezni. Ez jó, mert úgysem állunk nagyon jól a technológiák terén, úgyhogy akkor így az arisztokráciát már fel is fedeztük. Barát vagy ellenség? És akkor a hattik, ők már nagyon messze vannak, jöjjenek Rómába és nyerünk még egy farmert. Az sohasem jön rosszul. Szerintem egyelőre én még mindig a fegyverkezést támogatnám, mert van bőven ellenségünk. Ide maradunk a kőfejtőnél, mert az viszont kell. A barbárokat pedig kinyírjuk. Se a vandálokkal nem vagyunk sorba, se a trákokkal, se a görögökkel. Hány éves ez a Gorgó? Még csak 42? Hát az még nem most fog megmurdálni akkor. Bár csak valamilyen módon el lehetne tenni őt lábalól, mert Antipáterrel már azért sokkal jobban vagyok, akárhogyan is nézem. Ugye ő Gorgó első számú utódja, aki egyébként szemet vetett az én lányomra, Scriboniára is. Csak aztán nem lett belőle semmi, részben miattam is. Következő kör. Úgy tűnik egyébként a célok teljesítésében ezek a hattik, illetve a görögök vezetnek, mi pedig erősen hátul kullogunk. Oligarcha Tullia komoly betegséget kapott el. Na most annyi neked. És el is takarítjuk ezt a barbár különítményt. Most pedig akkor szálljunk partra Szicíliában, mégpedig úgy, hogy hajó segítségével átmegyünk ezen a szoroson. Itt van Encsor. Ez lesz az. Tehát, hogyha hozzá csatolod az egységet a hajóhoz, csak most azért nem tudom megtenni, mert hogy nincsen neki elegendő lépése, akkor tudok majd átmenni. Hát ahhoz képest, hogy azt hittem, hogy ezt már régen ki fogják nyírni, ahhoz képest még jól állunk. Most az nem kéne, hogy a babilóniaiakkal is hadba kerüljünk, úgyhogy inkább gyakoroljunk Remus által hatást a királynőre, és próbáljunk meg valami békésebb megoldást találni, hogy elkerüljük a háborút. Jöhet akkor a Settlers ide lefele, és akkor majd mindjárt hozzá csatoljuk
válasszunk akkor Genoának egy új vezetőt. Ezt a Romulust ezt hozzá lehetne adni ehhez, de mondjuk talán ezzel a Budaltisszal még talán jobban is járnánk. Csak ugye Romulus meg azért kéne, hogy ne legyen rám olyan ideges. És akkor itt lehet területet vásárolni. Hát nem itt vásárolnék akkor már, hanem inkább itt egyesítsük az országot. Fejlesszük a hadsereget. Megint jönni fognak majd a barbárok. Végre felfedeztük az erdőgazdálkodást. Most akkor először őt csatoljuk hozzá, és akkor elvileg már majd át tud menni. Ez kell nekem, mert ezzel egy hastatust már nyerek is. 3 éven belül. Ami pedig akkor téged illet, most már keresni kéne egy erdősséget, itt van. Ahova majd akkor tudunk fűrészüzemet építeni. És akkor megszűnnek a fa gondok is. Te itt rendben vagy, milícia, te szerintem nyugodtan pihenhetsz. Sok vizet nem fog zavarni, elég sokan vagyunk, ez jó egyébként. Bár mondjuk a körökre osztott stratégiákban én mindig ez, hogy csak minél erősebb legyek. Nem biztos, hogy csak az vezet célra, de azért az nem árt, hogyha van az embernek egy hadereje. Próbáljunk meg itt áthatolni, itt megint barbártábor van. És itt már a Kaukázusnál vagyunk. Igen, mert itt van Babilonnak a fővárosa. Fiatalabb Tullia az végül meghalt, a szkítáknak a királya is meghalt, 23 éves hölgy vette át a stafétabotot. Jó magam megbetegedtem, és Faustus lett, Brundisiumi Faustus lett a Claudiusok feje, aki picit enyhült irányomba. Most már nem mérges, csak ideges. Mutassuk meg, hogy ki a Májer. Maradjunk itt ennyiben. És akkor téged most itt át is lehet vinni, nagyon jó. És utána pedig itt is alapítunk még egy várost. Legalábbis ez a terv, de itt úgy látom, hogy nem nagyon zavarnak be. És utána még fölfedezzük itt ezt a részt, de itt majd a kartágóiak lesznek, ott is vannak. De úgy tűnik, hogy talán ők nem annyira jelentős tényező. Itt végre jöhet egy fűrészüzem. Kiválasztjuk ezt a Vibiust, mint hadvezért. Ide jöhet a napistennek egy oltár. Erősítsük a kultúrát ezekben a városokban. Így lesz egy felesleges settlers-öm. A Hattik békét kötöttek a görögökkel, ezek szerint eddig háborúban voltak. Fiatalabb Kornélia szentségtelenné vagy istentelenné vált, ami azt jelenti, hogy 40-nel kevesebb lesz a véleménye a vallásról, és ez gyengíti a vezetői képességeit is, viszont ami jó hír, hogy Scribonia többé nem érzi magát szerencsétlennek, ami azt jelenti, hogy a karizmája is már nagyobb. És úgy tűnik, hogy nekem viszont itt a vége az időmnek, már legalábbis úgy tűnik, hogy Remus uralkodása hamarosan véget ér, 69 éves vagyok, amár nem számít fiatalnak, akárhogyan is nézzük, és viszont megnézem akkor a családfát, így már azért egyébként nem is annyira rossz ez a Scribonia a képességek szempontjából, tehát egyértelműen van, amiben jobb, bátorságban nem jobb, abban rosszabb 2-vel, mint Remus, de bölcsességben mindenképpen bölcsebb, és a diszciplína is ott van, tehát akkor ez azt jelenti, hogy nem lesz ebből a hölgyből rossz uralkodó, most 39 éves. És már van 2 lánygyermeke.
ez sem mindegy azért. Ezt lenyomtuk, ahogy az kell. Jöjjön mellé a Settlers, és akkor alapítunk Szicíliában végre egy új várost. Nem gondoltam volna amúgy, hogy ilyen összetett ez a játék, és hogy ennyi mindenre kell figyelni, de hát pont ettől az összetettségtől lesz szerintem izgalmas ez a játék. Kéne még olyan hely, ahol fűrész üzemet tudok építeni, de szerintem ez egyébként itt lesz, mert itt Genova környékén van sűrű erdősség. A gal feleségem áttért a római paganizmusra, a Bairimnak a kapitánya, ami egyébként magyarul úgy fordítható, hogy kétsorevezős hadihajó, úgyhogy maradjunk csak a hadihajónál. Úgy tűnik, hogy többet tud a növényekről, mint mások, és Porcia pedig már elég idős ahhoz, ugye ő Scriboniának a lánya, hogy valaki mentorálja. Remus nem elég, hogy a halálán van, de még stresszessé is vált. Hát már sok vizet nem fog zavarni, de még azért lehetőleg ne őrüljön meg, úgyhogy akkor áldozunk erre 100 pénzt, hogy azért legyenek még valami ambíciói, vagy neki, vagy az utódjának. Mit tanuljon, kedves Porcia? Filozófiát, politikát, taktikát, kereskedelmet, vagy legyen felfedező. Tanuljon politikát, mert sok előnye van annak, hogyha valaki karizmatikus. Hát, ha sikerül egy ilyen karizmatikus hölgyet kinevelnünk. Jöhet még egy fűrészüzem, ezt úgy látom, hogy kelleni fog venni, mert különben ki fogunk fogyni belőle. De hamarosan már ez is meg fog majd oldódni. Körbenézünk, hogy mi van itt, de úgy látom, hogy ez csak egy városos sziget, és itt van az első Hastatusunk. Ugye ez a Hastati, ez a többes száma a Hastatusnak, akkor ez valószínűleg, hogy maszkulinum, vagyis férfi ragozású. Hát mondjuk, hogy férfi katonának vicces is lenne, hogyha női ragozása lenne, de mondjuk pont az a vicces, hogy elő szoktak fordulni. Például az Andreasnak is majdhogy nem azt mondom, hogy női ragozása van, mert Andreas André, és utána jön csak, hogy maszkulinum. 50 darab legitimáció, és akkor szerintem mehet a retorika, illetve hát mondjuk jó lenne még egy ilyen kétsorevezős hadihajó, de akkor menjen a retorika, hogy tudjunk strongholdot építeni. És ha strongholdot tudunk, akkor már hastatust is tudunk építeni. Meghalt Remus, az Apadana elkészült Perzsiában, a gallok áttértek a római paganizmusra, ezáltal a véleményük és az óvatosról a megengesztelté változott. Matriarch Lucilla, a hős, lett a római paganizmus feje 51 évesen, és Plaucia, aki Remusnak az anyja, meg egyébként Romulusnak is az anyja volt, beteg lett, méghozzá komoly beteg. Következő ambíciók azok, amelyekre 20 év van még, hogy teljesítsük. 6 darab várost kéne felügyelni, ez nem biztos, hogy össze fog jönni. 2 darab Hastatusunk kéne, hogy legyen, ebből egy már megvan, és be kéne izzítani az önkéntesek rendeletet. Vlatuka, Romulusnak a gal felesége meghalt. Mit csinálunk? Feltárjuk a titkait, vagy szálljon a sírba vele az a titok, amit őrzött. Szerintem szálljon a sírba vele, mert akkor ezáltal
igazságos leszek. Scriboniát megkoronázzák, vagy nyerünk egy munkást, az nem feltétlenül kell, vagy 210 tréning pontot, vagy ösztönzöm a művészeket, hogy jöjjenek a városba. Szerintem ez lesz most. És rengeteg egyéb kérdés is van. Brundisiumi Faustus megint bekavar a dologba, állandóan kérdezgeti Porcia őt mindenfajta dologról, és ráadásul nem is kedvel minket ez az illető, de szerintem az, hogy minél jobb képességűvé neveljük ki Porciát, bátorítom, hogy kérdezzen meg mindent, amit csak akar. Megjelentek az egzotikus áruk is. Hát ezek jók, vagy nyerek egy harci elefántot, vagy egy random technológiát, vagy kapok egy luxus cikket és 480 aranyat. Ez nem könnyű. Szerintem nem is a 480 arany, hanem inkább a luxus cikk, illetve a random technológia is jól hangzik. Ez mind a három jó. Jó, legyen a random technológia. Már a zenéről lehet hallani, hogy ez nem feltétlenül egy pozitív esemény lesz, ez a vetési viszály, döntés. Mivel erős a kultúránk, vissza tudjuk szorítani a lázadókat is, és egy spearment nyerünk. És most hadat üzentek nekünk a görögök. Az nem jó, majd meglátjuk, hogy milyen erővel rendelkeznek. Menjél át ide szépen. Alapítunk Claudiusoknak egy várost, hogy egy kicsit megengeszteljük őket. Ez lesz Syracuse. És akkor itt pedig szerintem ezerrel elkezdjük szintén a gyártását a katonáknak. Mert itt a görögök hadat üzentek nekünk, ami nem jó. Jó, nézzük a céljainkat, de mondjuk erre egyébként lehetett számítani előbb-utóbb. Jöhet a porcelán, mint luxuscikk, és akkor a porcelánt is oda tudom adni valakinek. Akár lehetne egyébként ezt odaadni nemzeteknek, törzseknek, ugye, mert a gallok, vandálok, dánok, trákok, szkíták azok csak törzsek. Oda lehetne adni családoknak is, most igazából senkinek nem kell, mert már a Claudiusoknál is az óvatos kategóriában vagyunk. Vagy oda lehet adni városnak. Kapja meg Brundisium. És akkor, amit én meg akarok nézni, hogy egyrésztől tudok választani vezetőt, szerintem még ez a Plaucia, Remusnak az anyja, az én nagyanyám, ez jó lenne, csak az a baj, hogy pénzben elég sokba kerülne, bár ugyanakkor meg adna boldogságot is a Rómának, de szerintem akkor, mivel már amúgy is a nagyi az 70 éves, akkor válasszuk Rómuluszt a minisztert. Végül mégiscsak Rómulus fogja vezetni Rómát. Tudunk követet is választani, ez viszont nagyon jó lenne, mert hogy akkor 85-tel több lenne a külföld véleménye, és ez azért utcahosszal több, és ráadásul nem is kapnánk negatív pontot a vallási véleményre is, nem lehet egyszerre kettő, akkor úgy tűnik, hogy mégsem Rómulus fogja vezetni Rómát, hanem választunk valaki mást, és akkor így marad Plaucia, csak hát már sok nincsen neki hátra. A többi az nem annyira tetszik, bár még mondjuk jó magam, a királynő az lehetne, mégis mivel pénzben is elég sokat jelentene, örömben is, tudományban is, akkor magamat választom Róma vezetőjévé. Itt már látom, hogy majd probléma lesz, mert most akkor megtámadtak ezek a kis piszkok. Jó lenne velük békét kötni valahogyan. És akkor őt még előléptetem, és megnézem
hogy milyen célokat kell majd még végrehajtani a továbbiakban. Még eléggé le vagyunk maradva a célok végrehajtása szempontjából, és akkor a mai részt be is zárjuk, hiszen megint lejátszottunk 25 kört. Érdekes módon minden 25. kör végén valahogy hadat üzennek nekünk, de most már nem egy törzs, hanem egy erősebb nemzet üzent nekünk hadat, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fogja állni Róma a sarat. Most minden esetre a vandálokat megpróbálom megbékíteni, a trákok meg úgyis messze vannak. Ami pedig nekem még kell az, hogy az önkénteseket tudjuk beizzítani. Az önkéntesek pedig itt vannak, ez azt kell, hogy a Menor technológiát kifejlesszem, ami pedig itt van. Elvileg meg lehet, gyakorlatilag meglátjuk. Mert most még retorika, és akkor utána a Composite Bow, és utána a Menor. De ez még a jövő zenéje. Rómának tehát új királynője lett Remus természetes halála után, méghozzá Scribonia személyében, és így elértük a fennállásunknak az 50. évét. Ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ha tetszett ez a videó, akkor kommentel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten, pénteken, a pénteki stratégiákba folytatjuk az Old World 3. részével. Izgalmas lesz most, hogy a görögök hadat üzentek. Legyen mindenkinek szép hétvégéje. Sziasztok!